Megjött az új Mászóka sorozat. Azt lehet olvasni mindenütt, hogy ez a sorozat ez meg fogja fogni majd a kemény vonalas régi nagy motorosokat, Star Wars rajongókat, a régiek is, az újak is, mind most teljesen el lesz bű. Mindenki boldog lesz, mindenki kielégült lesz, és mindenki meg fogja kapni azt a Star Wars igazi érzést, amit már olyan régóta vár és szeret. Hát ennek fényében meg is néztem, és sajnos egy óriási nagy csalódás volt. Néztem más kritikákat, hogy ez lesz a Disneynek az egyik legnagyobb remek műve, ami a Star Wars világát illeti. Nem értem pontosan, hogy melyik részére gondoltak. Nekem valahogy nem jött át. Amitől leginkább kikészültem, az a Sabine karaktere. Nem csak azért, mert még annó a Bajlós Árnyakban Anakin Skywalkernek is megmondták, hogy túl idős ahhoz, hogy tanuljon és elkezdje a kiképzést. Persze, de most rögtön be lehetne szúrni, hogy hát igen, a Luke is felnőtt korában kezdte el, igen, csak ő tehetséges volt, sőt, az egyik legtehetségesebb ebben az univerzum. Vele ellentétben, aki ki van mondva, hogy kifejezetten tehetségtelen. És még annó meg is magyarázták egyébként a Luke-nál, hogy azért nem mozgat akkora erőket, és azért nem, vagy inkább azért nincs annyira látványos mozdulatai, mivel túl későn kezdte el a tanulást, és az ő talentumai másban vannak. Szóval itt van nekünk ez a tehetségtelen Sabine, aki most úgy döntött, hogy ő Jedi lesz. És bár semmi köze az erőhöz, mégis az első résztől kezdve ő elkezd gyakorolni, és koncentrálgat jobbra-balra. Aztán, hogy telnek a részek, úgy tulajdonképpen még más lesz, hosszú évek, esetleg évtizedek alatt sajátítják el ezt a tudást. Ő már úgy benne van, és ő már tudja, de jó neki, és tehetségtelen. Szóval ő már annyira érzi a flót, hogy hát ő nem szarozik olyanokkal, hogy a kardjával védje ki a lövéseket. Ő már akkor jampi, hogy már így a kezével hárítja és védi. Érdekes módon a katonák mindig oda lőnek, tehát elég csak így felemelni neki a karját, de ez mit sem számít. Meg mit sem von le a jelentőségéből. Tehát ő kardozgat is, lövöldöz, erőhasználó is, Boba Fettest is játszik. Akkora nagy csillagharcos, hogy konkrétan egy szemében ő egy egyszemélyes haderőnek számít. Szerintem ez teljesen ellene megy annak a világképnek, amit mi eredetileg megszokhattunk és várhattunk ettől az egész univerzumtól. Azt hallom az egyik kritikánál, hogy ez a rendező, író mennyire érti és érzi a Star Wars univerzumát, és mekkora mű volt, meg mekkora alkotott még a klónok háborújával, de könyörgöm, az egy mese, ami ott belefért, az egy élőszereplős sorozatba, nem, és nem is ugyanúgy adja vissza magát. Nem tudom, hogy ez nagyon érzi az univerzumát, ez így miben nyilvánul meg, mert nekem valahogy ez nem jött át sehogy sem. Nekem ez a sötét Jedi vonal is egy picit olyan erőltetett volt, hogy most ezt így valahonnan valakiket találjunk gyorsan ki, hogy ők most az új gonoszak, és olyan semmilyen. Leginkább azért, mert ugye a szittek már nincsenek, akkor ki kellett találni inkvizitorokat, legalábbis, hogy a lélekfőt így emeljük, hogy az univerzumban azért nem egy gonosz körül forog a világ, és akkor már így nem tudunk hova nyúlni, nem tudunk kit behúzni, és akkor most kitalálunk ilyeneket így hogy most ők tőlük kell félni, ők a gonoszak, és így nem érzem ennek a súlyát, nem érzem ennek a jelentőségét, ráadásul pont annyira könnyen jöttek, mint amilyen könnyen mennek is az egész évadban. Az alapötlet szerintem egyébként nem is olyan rossz, hogy átugranak egy másik univerzumban, pontosabban egy másik galaxisban. Ha ez az egész valahogy így megadják ennek a módját, és sokkal lassabb a cselekvés, és kitárul előttünk az új világ.
Esetleg ez a világ teljesen másképp működik, vagy galaxis, mint az előző, másképp működik itt az erő, vagy éppen nem működik, vagy éppen mindenkinél működik. A lényeg az, hogy hát hogy felborul, és hogy olyan szempontból újat lássunk, ami valóban érdekes és izgalmas is lehet egyszerre. Bőven úgy érzem, hogy ebben a vonalban lehetett volna még plusz potencia, hiszen gondoljunk csak a Pandorára az Avatarban. Az csak egy másik bolygón játszódik, de mennyi fantáziát bele tudtak vinni pusztán csak abban, hogy egy másik naprendszerben van, akkor egy teljesen más galaxis mennyi titkot rejtegethet magában. Helyette itt is a nagy semmit kapjuk, megérkezünk kb. Az egyetlen egy bolygóra, ami van az egész galaxisban, és természetesen itt vár Ezra Bridger is, a gonoszoknak a teljes flottája. Konkrétan úgy, mintha megállt volna az idő, és évtizedekig mindenki arra vár, hogy mi nézők mikor fogunk ezekkel a pár szem hőssel megérkezni, és folytathatjuk a sztorit. Olyan kreatív volt a rendező, hogy kitalálta, hogy ebben a 3 négyzetméterben, ami az egész galaxisban, ami létezik, hogy ide mindenkit ide betömörítünk, bezsúfolunk, és itt nem történik semmi egészen addig, még a csillagharcos Sabine meg nem érkezik. De most komolyan, őszintén, varázslók a Star Wars univerzumából, és ettől kellene hanyadobnom magam, mint régi motoros Star Wars-os rajongó. Mi? Kardot varázsolnak az éjanyák, meg nekromantásdit játszanak. Egy csettintésre úgy harcolnak, mint egy szét. Külön szánalmasnak tartom azt is, hogy hát nem járművőkön, hanem különböző hátasokon mennek ki a terepre. Tényleg ott tartunk már, hogy zombikat élesztünk föl a Star Wars univerzumából, és mindenféle morgó hangokat adnak ki, és nyomulnak előre, mintha legalábbis egy másik filmet, Resident Evil-t néznék. Amikor az utolsó részben beléptek a hangárban, Ahsoka és még a másik 2 követője, rögtön eszembe jutott, hogy Obi-Wan és Qui-Gon még annó a bajlós árnyakban, amikor beléptek egy nagyobb terembe, egy csarnokba, mennyivel elegánsabb volt, mennyire letisztult volt, hogy belépett 2 Jedi, tehát hogy tele volt az egész jelenet méltósággal, mindenki tartott tőlük, hogy megérkeztek a Jedik, és hogy súlya volt, jelentősége volt, és hogy még végignéztem ezt a 3 szerencsétlent, így össze-vissza majréztak, meg így össze-vissza hadonáztak a kardjukkal, semmi elegancia nem volt bennük. Nem látom a harcban azt a látványosságot, akár a beszélgetésekben az összefüggéseket. Búgyuta és érdektelen az egész. De most komolyan ez a csodálatos hősnőnk, Sabine még a sorozat elején azt se tudta, hogy az erőt eszik-e vagy isszák. Az utolsó résznél meg akkorát lök Ezrán, hogy konkrétan Yoda sírva ment volna hozzá receptér, ha látta volna. Summázva az egészet, ez a sorozat önmaga paródiája. Alapvetően az a baj vele, hogy annyira csodálatos és annyira fantasztikus akar lenni. Annyira túl akarja szárnyalni az minden elképzelésünket, és meg akarja egyben reformálni önmagát, hogy épp csak szánalmasnak sikerült neki lennie. Szóval nálam semmilyen sikereket nem ért el, nem is értem azt, hogy hát, mint hogy beharangozott régi nagy motoros rajongók is most ebben meg fogják találni a régi Star Wars-os hangulatát, hogy melyik az a pont, amiről én lecsúsztam, vagy ők milyen sorozatot néztünk, mert szerintem nem ugyanazt, nekem valahogy ez nem jött át. Még az árnyékának sem mondhatnám az eredeti részeknek.